Kezdjük. Ezt lenyomjuk. És világít, jó. Most bedugjuk a mikrofont. Itt ebbe. Utána bedugjuk a Live 1-be vagy a Live 2-be a másik kábelt. Ezeket be lehet aztán a másik végét tenni a mobilba, és azon jöhet a zene. A következő kábel az a hangszóró vagy a fülhallgatóra lehet. Azt pedig bemegy ide ebbe a valami handset. Na, mikor ezek itt be vannak dugva, kipróbáljuk. Vagy a hangszóró, vagy a fületekben van, akkor meg lehet nyomni ezeket a tapsolós gombok, vagy nevetős. És akkor hallani, hogy megyen a zene. Vagy a taps. Utána kipróbáljuk a mikrofont. Na, a mikrofont ezzel adjunk rá a hangot, és ott az a max vagy a minimum. Ezzel ilyen hangzást, ilyen térhangzást. A rekordnak itt kell lenni, és a monitornak is egy csöppet rá kell lenni téve, no hangosabban fogjátok hallani. Ezt ha lenyomjátok, akkor jönnek az effektusok. Mindenféle nevetséges effektus. Na. Ha fel akarjátok venni a dolgot, akkor ide a mikrofon mellé be kell dugni majd azt a oda-vissza kábelt. Ezt ide és a másikat a számítógépbe. És ahol majd aztán segítünk, ha kell lesz.